Az óra ketyegése mutatja számunkra a pontos időt, amely évente kétszer változik. Magyarország lakosságát 1916. áprilisában értesítették arról, hogy április 30-án új nyári időszámítás lép életbe, amikor éjjel 11-ről 12 órára kell igazítani az óramutatóját. Azóta változtattak a dátumokon, de a szervezetünket ez továbbra is megviseli. Az unokákon veszem észre, ezek nekik nehezebb az átállás. A Magyar Alvásszövetség korábban is hangsúlyozta, az emberi szervezet nehezen alkalmazkodik az óraátállításhoz, sőt, a biológiai ritmust vizsgáló szakemberek egyenesen azon a véleményen vannak, hogy igazából sohasem képes alkalmazkodni. Kutatások szerint a tavaszi óraátállítást követő első éjszakán mintegy 40 perccel alszunk kevesebbet, amely idővel 19 percre csökken, de az elvesztett idő teljesen nem tűnik el. A hosszabb nappalok miatt sokan a nyári időszámítás mellett teszik le a voksukat. Este akkor hisz máson, mert korábban kéne lefeküdni igazándi volt, de nem vagy, amúgy jó. Jó, inkább szerintem hagyják ezt, ami most lesz majd. Nem? Én úgy gondolom. Nem kéne változtatni. Maradna már akkor így. Az Európai Unió döntése szerint 2024-ben minden országnak véglegesen át kell állnia a választott téli vagy nyári időszámításra. Ezután több óraátállítás nem lesz. A 2018-as népszavazás alkalmával megkérdezték az EU lakosságát, mi a véleményük az óraátállításról, a válaszadók többsége az eltörlését támogatta. A korábbi felmérések alapján 10-ből 9 magyar megszüntetni a kétféle időszámítást. Én a nyárit jobban szeretem. Igen. Sokáig világos van. Igen, igen. Télen nem biztos, hogy a legkedvesebb, de nyáron mindenképpen. Szerintem az maradhatna. Igen. A nyári maradjon. Ha lehet választani. Hazánkban utoljára 2021 elején esett szó az óraátállításról, akkor Gulyás Gergely a Kormányinfón arról beszélt, hogy bár Magyarország lakosságának többsége szerint a nyári időszámítást kellene megtartani, az lenne az előnyös, ha az EU tagországai egységesen döntenének, és ahhoz tudna igazodni az ország.